Na, sziasztok, srácok! Csumpa. A mai videón nem más fogunk csinálni, mint... Reakció videót 100 napos tojáskóstolásról. Bizonyám. Ezt a Így van becsomagolva. pusi barátomtól és kollégámtól kaptam, igazából még nem ettünk sose ilyet, mint is mondtam, hogy ez milyen tojás. Ez pulyka. Nem, Pulyka. nem kacsa vagy liba. Kacsa. Vigyázz fel. Jézusom. Úgyhogy Éleskés. állítólag elég erős szaga lesz. Aj, nem akarom. Faszó. Bocsánat. Ne hagyd beleszagolni, megtegyünk. Ez még csak a izé lesz. Éjjel tojás. Majd meg semmi. Ó, már milyen színe! Milyen zöld, vagy vak vagyok, nem zöld. Jó, hát ez még semmi. Utasd! Ez még semmi, srácok. Hát, utasd! Na most lesz büdös. Ó, Istenem! Milyen színű lesz ez? Ez ilyen állagú. Ó, Csak egyben marad, nem? nem. Várjál, szerintem kéne megfőzni. Nem. Jaj. Mi a fasz? Fekete a tojásba. Ó, hát ez már kicsit nem... Milyen tojás? Nem Hanyitosan. romlott szaga van? Tojás illata van, de szaga... Hát vödröt nem most, hogy azért bízok benne, hogy hány nem fog. És milyen... De azért lehet, hogy még oké, kívül tojás szaga van. Most felvágom majd. Igen. De ha ez teljesen fekete amúgy, csak úgy elmondanám. Én amúgy sokkal rosszabbra számítottam, megmutatod? Fúj! Mi van? Ilyen, és ott vannak ilyen kis szarok. Srácok, akkor ezt most ketté vágom, aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Zöld belőle elvileg. Igen, zöld. És átlátszó fekete. Hát ez nem jó. Na jó, kóstoljuk meg, nem? Nem, én nem. Fúj! Mind a fos! Amúgy én ezt nem akarom. Ezt nem kóstolom meg, jó? Ne, tesó, ne. Semmi extra. Mint a főtt tojás. Nem tudom, van egy olyan fura íze. Ez egyre rosszabb amúgy. Röviden Fúj! és tömören Fúj! nem ízlik. Olyan büfö! Fúj! Olyan fura íze van, nem? Először tojásba ütünk, aztán kicsit édesedik, és utána ilyen rozsda íze lesz, nem? Vagy nem tudom. De ezt megfog, és kivágom izomból a kukába. Tudod, ki enné meg? És bekaptam egyet, de Hát annyira nekem se ízlik. és tényleg muszáj. De sokkal rosszabb a számít. Azt hittem, hogy olyan szaga lesz, meg olyan Ha azt intenzív mondták, íze hogy lesz. olyan büdös, mint a rothadé, és amúgy jól mondtam, fekete, meg zöldbás. Még azt hittem, hogy krémesebb lesz a közepe. Az jobb lett volna, ha Aki krémes. persze, folyjon is. De... Hát akkor... Úgyhogy srácok, ennyi lett volna ez a videó, ha tetszett mindenképpen tojássázátok szét a like gombot, és iratkozzatok fel a Számítógép csatornára. Nincs mit hozzátennem. Na srácok, csumi! Csumpa.